Ez volt 40 éves rendőri karrierem legfurcsább esete. Liza vallomása szerint a fiatalon elhunyt japán énekes Tomitani kísértete 6 éve jelent meg a lakásban. Mi a baj, csillagom? Mivel az énekest egyedül csak Liza látta, úgy gondolta, hogy a kísértet az ő képzelt barátja. Három hét, 3 halott. Maga szerint bűnös? Rókatündérek. Japánban ősidők óta úgy hitték, hogy a rókatündérek elátkozott női démonok. Ez egy mese. Az átok szerint, ha a rókatündért megkívánta egy férfi, az halállal lakolt. Nagyon veszélyesen nézel ki. Ugye nem fogsz meghalni? Én attól félek, hogy rókatündér lettem. Nem zörög a haraszt, ha... A kurva anyját. Akkor lehet, hogy az én átkom is megtörhető.